Nem szállunk le az állomáson, hanem De nem tovább jöhetek megyünk bele, mert majd akkor a mindenki táborkapuig, Hát nem és azért ott jöttem, csak fogunk hogy kapásból a lefénykép. buli De ez helyszínre nem kellett a kezembe adni. Kevesebbet kell lépcsőzni, és még kevesebbet gyalogolni. Miért neked meg egy egész szíve megnézted, már mi van benne? 18 óra 20 perckor Hát, ha megérkezik jó. egy személyvonat, ami felvesz bennünket, elvisz Hűvösvölgyig, Hűvösvölgy állomáson nem szállunk le, csak a táborkapuval kicsit tovább megyünk, és onnan Stárba megyünk 1000 a buli helyszínére. Köszönöm! Nem.